Olyan messze van minden, hogy elszédülök. Mi minden? Az egész világ. Hagyja ide. Ezeket nem viheti be. Ez a protokoll. Végig kell csinálni. Teljesen biztosak kell lennünk benne, hogy nem kerül be semmi. Dr. Jónás András. Ne érjek magához. Inkább ne. Hogy van a felperes? Nem százas, ugye? Még nem tudom. A sugárzás pont a határon van. Jogilag támadhatatlan. Ezt jól megcsinálták. Borzalmas, amikor kísérleteznek rajtam. De néha mégis alig várom, hogy megvizsgáljanak. Mert akkor legalább hozzáérnek a bőrömhöz. Sok pénzt kap ezért? Elég sokat. És eddig mit állapított meg? Hogy egész jó a humora. A panaszok hátterében fokozott érzékenység áll többféle kémiai anyagra. Sosem szeretett bele senkibe első látásra? De mindig. És? Hát éppen ez az.